Hé, egyébként hogy van a vállad, haver? Le van szarva. Semmi az egész. Kórházba menet, bezzeg, nyűszítettél. Bizony. Mint egy fürdős kurva. Hát azért bazd meg, mert kurvára fáj. Gyurma és a hospitál most indulásra készen. Szassza, ennyi voltam, léptem, jött egy nem küldött üzenet. Megtanultam kezelni a rímeket, mit levések. Csapat meg nem hátrá, itt van mire vártál. A H, az O, az S, a P, a T, az A, az R. Tolna megye sötétebbik arca fordul feléd. A H, az O, az S, a P, a T, az A, az R. Csapat meg nem hátrá, itt van mire vártál. Dicsőségért esedezett egész Magyarország. Európa közepe, Magyarország helye. Szexrá, csapódik egy kuló, elér bennetek. Az ügy érdekébe én is befektettem rappen. Gyurma és a hospitál most indulásra készen. Szassza, ennyi voltam, léptem, itt egy nem küldött üzenet. Megtanultam kezelni a rímeket, mit levések. Csapat meg nem hátrá, itt van mire vártál. A H, az O, az S, a P, a T, az A, az R. Tolna megye sötétebbik arca fordul feléd. A H, az O, az S, a P, a T, az A, az R. Csapat meg nem hátrá, itt van mire vártál. Szexrá, csapódik egy kuló, elér bennetek. Tönkre basszák tervemet, mert nem tetszik, hogy rappelek. A hospitál, Gyurmers, meg a szűrösből a szassa. Európa közepe, Magyarország helye. A hospitál, Gyurmers, meg a szűrösből a szassa.